Kevés hely van Budapesten, ahol a történelmi belváros hangulata és a mindennapok nyugalma ennyire természetesen találkozik. A budai vár lábánál most egy olyan otthon várja új tulajdonosát, amely egyszerre kínál kivételes lokációt és rengeteg lehetőséget. Az első kerület közkedvelt Batthyány utcájában egy rendezett, liftes társasház harmadik emeletén található ez a 60 négyzetméteres, kétszobás lakás. A déli tájolásnak köszönhetően egész nap világos, különlegességét pedig a két erkély adja. Az egyik a csendes, zöld belső kertre, a másik a hangulatos utcára néz. A tágas előszobából minden helyiség külön nyílik. A világos nappali, a gardróbos hálószoba, az ablakos konyha kamrával és a praktikus elrendezés kényelmes életteret biztosít, miközben a lakás remek alapot kínál ahhoz, hogy új tulajdonosa saját stílusára formálja. Legyen szó első saját otthonról, értékálló befektetésről, vagy egy életre szóló budai lakásról, ez az ingatlan ritka lehetőség a piacon. Ráadásul otthon starthitellel is megvásárolható, így az álomotthon most még könnyebben elérhetővé válhat. További részletekért kattintson most, és fedezze fel személyesen ezt a különleges budai otthont.